nekem szavaló versenyre kell menni első osztályos koromban, akkor még szép gyerek voltam, de első szóltam. Szőke meg mi? Begyergettem, ez egy gacsa szára. Úttörej, csepe, úttörej. Piros csakkendő. Örüljél neki, hogy ne valami buszt meg. Egyre kulturálatlan típus vagyok. Nem ért meg utahol a zumpanizáció. Háj, Isten! De igaz, nem sikerült, hogy utahol egyébként. Tényleg honnan jöttél? Milyen tájról? Fehérgyarmat. Kerek erdő közepében van egy tó. A bányok szék egy fekete kopós. Ló. Tényleg fehérgyarmat. De egyébként ez egy kicsit bonyolult történet, de ebből most nem kezdeni. Rá van írva arra... Aha, videózok, én még szájba is rúglak. Ajaj, azt akarom őket venni. De most abban kezd jó idő lenni szerintem bent a sátorban. Azt a súlyt részét ide adod nekem. Édesken, parancsolj. Adjad. Köszönöm. Béla, kejfel, menni kell a meccsre. Kejfel is jár. Kejfel, jó álltálunkját. Na, erről mindjárt értem elsőt. Akkor rájöttem, hogy nem gyermeknek való. Felnőttem, hogy rájöttem, hogy nem gyermeknek való. Tehát ez... Akkor senkinek. Vagy egy gyufaú írtam ezzel, vagy nem buziságnak. Na, halljuk. Ez jó, égben, ha megolvod, akkor a legfinomabb. Arra várom, hogy meg kis idő kell neki, hogy 7 másodperc van. Hát én nem tudom, nem bírom megjelenni megolvodni. Hú, én ennyit bírtam ennél, azt hiszem. Ez volt a mai értezés. Költészet napja? Az van. Ja, hoztak mászófalat, de javasoltuk, hogy így hagyják vízszintesen. Jó, így az így jó lesz. Ott van egy piszok mászófa. Ott. Négy kézláb mászófa. Én megyünk mászni. Nem, csak megkérdezem, hogy nem olyan legyőztem el. Nem szeretjük, ezt nem szeretjük. Felmegyünk a csúcsra. Megy a faszom. Na szegény Béla, fölköltöttétek ma? Na mi van az a verse? Bombát adom. Hát azt mondtad, hogy érted első verse, ez már második első verse. Értem, de. Azt csak mondtam, hogy még voltam egyszer szavaló versenyre, elmondtam. Nem az volt az első? Hát az a második volt. Az a második. Hát nem, azt a felhoz már felnőtt koromba tudtam, vagy ilyen 16 évesen. Életem első és 7 évesen anyám betanította. De úgy gondolt, hogy ez milyen jó vicc. Az úgy gondolt, hogy... Úgy... Meghallgattad a verset? Hogyne, halljuk. Oh, igen, itt vagyok. Úgy szól, hogy veszegettem a kisfiamban, mint törpével egy jó. Áj, ezt én akartam elmondani. Én is akartam. Bocsáss meg. Hogy el légy szíves. Nem. Jó hangod van hozzá, ez pont illik a vershez, úgy, ha tiszta Latonovics. Igen. Csak az így mondtam. Bocsáss meg, hogy belezódunk. Maradulási. Te finom lenne, csak az a másik észre, és benne lenne. Azt én is mondtam egy versmondó versenyen, képzeld el. Mondd végig az óriás. De mondd el, bocsáss meg, hogy beleszóltam pofátlanul. Nem mondom, hát te mondtad, hogy te mondtad. De nem, mert most késő. Az már késő, de te mondtad. Halljuk tőled. Na, leszekedtem a kisfiam, amit követével egy óriás. Lóci! Ne kalapáld a butó! Lóci, hol mész, mit csak? Hihaztál rögtön a gázat, így azon. Állatos van megint előttön az erkélyről a mozsorok. Hiába szittam, fenyegettem, nem is hederített lát. Lépcsőnek használtam a könyves mozsorot egész délután. Kaktusz, mint egy legyétes felkontrolatlan a lát. Most hajó vagyok, mit te? Ott is az asztal tetejére. Nem bírtam vele. Tökre nyúzott, azért tetszett a kicsi. És végül, hogy megnaptam nekem, leültem hozzá játszani. Lekuporodtam. És az óriásban egy negyed órára törtem. Mi lenne, gondoltam, ha mindig lett volna ahol a gyerek. És ahogy legugoltam. Úgy kelt fel rögtön a világ, torjuk, jártak, keltek köröttem, és minden lábból csupa láb, és megjött a magasra messze, csak a padló ment. Jó volt, kis rak feszegtem a szobó börtön felkel. Siesztő volt oda lett, hogy ilyen nagyokban látjuk, hogy vitett tündök és erősek, és egy gyönge és kicsi vagyok. Minden lenézett. Meg a
halászos, és úgy gondos fágyom. Az első hajót közegek felé szállnak el. Én is lassan elfutottam egy hűt, és szállok, nem növök. Szerintem itt kis észesebbet rabal agyfalak között tenni akartam, bosszút állni, megmutatni, hogy mit tudok. Negyed óra, és már gyűlöltem mindenkit, aki elnyomott. Gyűlöltem, ahol meg gyűlölt. És zsup, egy pillanat Lóci lerátott az abroszt, már izgott, tudva, hogy kikap. Felugrott, pucakajön! Aztán, ha ne félj, nem csak zsesem. És magasra emeltem szegélykét, hogy nagy, hogy óriás legyen.